Sziasztok srácok, akkor nagy vagyok stúdió videóban, és ebben a mai videóban az első Fortnite-os videómat fogom csinálni, úgyhogy máshogy is kezdenénk az egészet, mint hogy azzal, hogy kihívásokat csinálunk, és ma a kihívás az, hogy Blitzroyale-ban csak egy slotot fogok bírni használni, egyetlen egy fegyvert, és az egyetlen egy fegyver az, amit a játék ad. Vagyis nem vehetek fel új fegyvert. Ennyire egyszerű. Így ez az egy slotos verseny, amúgy nem annyira egy slotos, mert amit még pluszban kapok, azt szabad, hogy használjam, meg persze healt azt szabad használjak, mert egy fegyverrel nem fogok sok mindent kezdeni, és hogyha megtalálok olyan szép csillogós pump shotgun-t, azt nem vehetem fel, úgyhogy szívás lesz már ez a videó, már érzem előre, de szerintem nem is húzom az időt, csapassuk. Állj meg egy percre. Mivel már nagyon közel vagyunk a 100 feliratkozóhoz, ezért egy építős versenyt szervezek. Hogyha nem szeretnél lemaradni, akkor csatlakozz a Discord szerverre, ami ezzel a pillanattal meg is nyitok. A Discord linket megtalálod a leírásban, meg a kommentekben. És most haladjunk a videóval. Ha nézzük, mit fogunk kapni. Na, itt shotgun, akkor csak közelharcban fogok élni harcolni. Annyira utálatos, hogy kiket szellőztessek, és pont abban a pillanatban jön az emberünk, és megöl. És pont akkor, amikor jó fegyverem lenne. Reménykedünk, hogy a következő fegyver is jó, és hogy nem fog történni olyasmi, ami most az előbb történt. Oké. Gyorsan nézzük, mit fogunk kapni, és... Van még egy ember. Ez az utolsó, azt hiszem. Nem. Nem, ez nem lesz jó. Nem lesz jó, de... Jó, harmadikat kihoztuk. Hála Istennek. De megnézem a spectatet, hogy lesz. Ha már bejött vagyok a top 3-ba. Egy cuki, ez a kis kutyuska. Na és itt most hogy használod a self-revive-ot? Most mondd meg, hogy bírod ezt használni. És hogy a következő meccset sikerült kihúznom top 1-re. GG! Az első nyerésünk! Az utáni meccsben pedig kaptam egy epic pump shotgun-t, amiben 5-ek lettünk. Jó? Öt sebez. 5. Jó, nagyon szuper az, hogy ketten vagytok ellenem, és nem bírok semmit használni a shotgun helyett. Utána egy ER-ral 8-ak lettünk. Jó lenne most használni másik fegyver, mondjuk shotgun-t, de nem fogok bírni, mert hiszem ő megöl. De jó van. Jó, akkor ez lesz az utolsó game. Eddig bemelegítettem, most muszáj, hogy win legyen. Ha nem nyerünk, akkor a videónak vége. Nézzük, mit fogunk most kapni, és... Jó, ezt a fegyvert már látszik. Itt is van, és az lesz a vége. És a következő pánciens. Itt is a következő pánciensünk már megint.
Nem számítottam, hogy itt lesz. Gyerünk, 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 nem fogok így játszani, ezzel biztos. Töltődjünk elsőnek. És akkor most új erővel induljunk neki, és nem kis helyen. Nem jó, nem jó, ez jó, ez jó. És ez is jó. Az a jó, hogy van még plusz 50 HP-nk. Ahhoz amúgy láttátok? Jó, ez nem jó. Mögöttem is nagyon jó, hogy ketten egyszerre rám, de ez így már megszoktam. Jó. Nézd! Jó, nem, kiégtem. Én most kiégtem. Jó, nagyon jó, hogy